No, egy picit csak összefoglalva azért a lényeget itt elrejtetted ebben a mondókádban, ebben a részben, hiszen ez már picit a szakmához közelebbi, meg a tápjómente belső köreire jobban vonatkozik, de hát ez a tápjómenti belső kör is a 43 év alatt azért sok száz embert, és nem is akármilyen embereket jelent. Arról van ugye szó, hogy van egy Domjáni út, ami közvetlenül Molnár Istvántól fakad. Ez az út itt, mivel egy picivel elzártabb környezetben maradt meg itt Nagykátán, ma unikális értékké is változott, érett. Ugyanakkor a haladóbb táncegyüttesek, vagy a Budapesthez közelebbi táncegyüttesek, vagy azok, akik esetleg jobban szeretnék magukat minősíteni, és szakmai elismeréseket is kapni, nem feltétlenül ezt az utat tartották meg, és választották. Ugye van egyszer egy belső nagykátai igény arra, hogy ebből a domjáni örökségből minél több maradjon meg az elkövetkezendő évekből. Most jön egy kérdés, hogy vajon Vámos László hogyan képzeli el ezt a dolgot? Mi maradhat meg úgy, hogy a te, és erre majd külön kifogunk, hogy mi lesz a te elképzelésed, hova szeretnéd elvinni ezt az együttest, milyen irányba elmozdítani, mi fog megmaradni? Megmarad egyáltalán, vagy húzol egy vonalat, és ez már csak időnként kerül föl a dobozi, a köcsögös és a többi tánc. Hogyan gondolod ezt a dolgot? Butaság lenne ezt a vonalat meghúzni. Ez ráadásul baklövés, tehát ez egy rossz megközelítés a vonal meghúzása. Nem lehet. Nem is így vannak a táncosok, sem így nevelődtek a Lajos bácsi keze alatt. Egyáltalán. Ha a picikét talán föl tudjuk idézni együtt, hogy például készült egy olyan blokk, ami egy kis magyarországi blokk volt. Benne volt somogyi, szatmári, nyírségi. És volt ennek egy első fél ideje, aminek a Lajos bácsi számai voltak benne. És én már akkor is figyeltem, meg próbáltam a párhuzamot megmutatni. Például egy ősmagyar és az én 4 fiús oláhosom között. Ami gyakorlatilag ugyanaz a táncanyag. Ugyanaz a táncanyag, csak az egy stilizált, egyik kedvencem egyébként, egy stilizált koreográfiai közegbe behelyezve, ugyanaz a táncanyag autentikus, eredeti közegében is hozhat-e ugyanolyan élményt, vagy nem. Egy-egy szólót, amikor a Somogyit megcsinálok, akkor az motivált engem az egyik ballada, a Fehér Lászlóból a szóló például. De csak annyira motivált, hogy megpróbáljam azt odafordítani a népi közegébe. Én néptáncon nőttem fel, tehát az elején mondtam, én ezen nőttem föl, ebbehez értek, ezt behiszek. De mondom, sehol máshol nem tudtam volna ezt a dolgot elfogadni, ezt a fajta stílust, csak itt Nagykátán. Ez egy furcsa dolog. Ha még egy adalékot az előzőekhez, hadd mondjak, hogy én hogy maradtam itt, mert én már az első év után már duruzsoltam a Lajos bácsi fölébe, hogy Lajos bácsi, nagyon szívesen jövök. Imádok itt dolgozni, meg minden, teljesen jó. De miért nincs melletted valaki, akire itt az itteni dolgokat rá lehet bízni? Tehát miért nincs már egy asszisztensed, egy helyi ember, akinek amikor már akkor voltak beszélgetéseink a jövővel kapcsolatban, vagy egy-két elejtett mondat, de miért nincs? És akkor nem is sose kaptam rá választ. És akkor eltelt a következő év, és fordítottam, hogy Lajos bácsi, itt van a Tápió a vidék, senki nem tud róla semmit. Ilyen, a folklór szempontjából. Mi nem szedünk össze egy ilyen nincs itt táncanyag, amikor te idejöttél, nem voltak még olyan idősebbek, akik, vagy miért nem lett ez? És akkor hát mindig csak hümmögtünk egyet, mosolyogtunk egyet, aztán megint eltelt egy év. és akkor nem kaptam válaszokat, de mindig jókat beszélgettünk, és aztán én ragadtam itt. De nekem mindig is az volt, én azt erőltettem volna jobban, hogy legyen itt, meg voltak erre alkalmas. Én akkor nem láttam bele ezekbe, hogy ki mikor szakított kivel, ki volt a haragos, ki nem volt, kinek volt haragja kivel. Ez a része nem érdekelt, mert nem tartozott rám. De persze azt a későbbiekben nem lehet figyelmen kívül hagyni, de ez is egy tipikus tápiómenti történet. És akkor, de ez most nem annyira fontos, hanem egyszer csak ott, már mikor egyáltalán nem kaptunk válaszokat, egyszer csak ez lett a válasz, hogy
hogy én maradtam itt. Egyre több bizalmat kaptam a táncosok részéről, egyre több feladatot bízott rám a Lajos bácsi, egyre szabadabban engedte azt a lehetőséget, amit annak köszönhetek, azt hiszem, hogy én mindig is tisztelettel figyeltem azt a munkát, amit ő csinált. Másfelől meg igyekeztem ezt a fajta bizalmat azok közé, a keretek közé szorítani, már úgy nem a bizalmat, hanem ebből fakadó munkát, hogy ez beleilleszthető legyen a tápjamenti táncegyüttesnek a repertoárjába, a stílusába. Ne szakadjon ki ebből a közegből, hanem épüljön mellé, és párhuzamosan lehessen ezt a témát csinálni. És itt akarok visszautalni arra, hogy kell-e vonalat húzni, vagy nem. Nagy butaság lenne, mert nekünk nem az a dolgunk, hogy vonalakat húzgáljunk, és lezárjunk korszakokat, vagy nem, hanem az a dolgunk, hogy azt a közönséget, azt a közeget, egyfelől a táncosok részéről, másfelől, akik miatt vagyunk, a közönség részéről, hogy élményt adjunk, és kapjunk. És amíg ez jól működik, addig, és nem itt kezdve ezt az élményt. Tehát nem 1 méteres ugrásokkal, hanem oda 1 méterig 4 lépcső vezet. És az a 40 évnek a lépcsője. Aki azt át akarja ugrani, az a 4. lépcső után a földre esik vissza. Tehát én így képzelem a táncban is, így képzelem el ezt a dolgot, hogy csak mindig arra rétegre lehet lépni, ami már jól meg van erősítve. Tehát ez nem az én rétegem lesz, ami majd elkövetkezik, hanem ez egy nagyon erős alapra bátran ráállható és elindulható út lesz. Ezt a Lajos bácsinak köszönhető. Na, nézzük akkor meg a konkrétumokat. Tehát most jelen pillanatban van egy olyan nyersanyag a táncegyüttesben, akikkel 7.-8. éve dolgozol együtt. Mi, akik ismerjük ezeket a lányokat, fiúkat, baráti közösségekből is, tudjuk, hogy életkorban most vannak a legjobb életkorban, némelyikükben 20-21 éves tánc tapasztalat van már benne, rengeteg turnét megcsináltak, külföldöt bejártak. Mit lehet belőlük kihozni még? Mert ugye kopnak a porcok, itt is, jön a család, hála Istennek nagyon sok olyan táncos van már, aki édesanya, édesapa, sőt már olyan táncosok is vannak, akiknek a csemetéjük a legkisebbek között már táncol, és még mindig hál' Istennek fiatal emberek. Mit gondolsz jelenleg erről a nyersanyagról? Hova tudtok mondjuk 5 év múlva, 10 év múlva ezzel a csapattal, vagy az apránként majd hozzájuk beépített utánpótlásról, majd erről is ejtünk egy szót, van-e elképzelésed? Nézed ezt az elképzelést, hogy szakmai szempontból neked mik azok a sikerek, amik a saját táncos pályafutásodhoz mérhetőek lennének, és mik azok, amik realitások? Mire számítsunk mi, nagykátaiak, hol lesz a tápjómente 5 év múlva, 10 év múlva? Gondolok itt arra, hogy van itt egy Járság néptánc együttes is mellettünk, akik nyilván a Járság egy picivel összefogottabb régió, egységesebb a jász kultúra, mint a tápjóvidéki kultúra, de adottságaiban, létszámában nagyjából hasonló. Neked a saját jelenlegi pályafutásodban az a kiterjedt szakmai ismerettséget hozhat-e valamit a konyhára? Tudod-e őket menedzselni majd egy lépcsőfokkal, a 41. után a 42. lépcsőfokra, hogyha fölléptek? Van-e olyan elképzelésed, hogy merre, milyen versenyre, minősítésre, fesztiválra, hol szeretnéd majd őket bemutatni, vagy inkább a megtartás lenne most inkább a fontosabb? A legfontosabb az, hogy a tápjómenti táncegyüttes működjön. Ez a legfontosabb számomra, és gondolom a város számára is, de ezt éreztük is. Ami miatt én nem mondtam már, ami hosszú ideig nem mondtam igent a Lajos bácsinak erre hogy tetszik fölkérésére, az, hogy próbáltam ezt átgondolni. Ezeket a kérdéseket, amiket te most megfogalmaztál, ezeket én magamnak szintén megfogalmaztam. És aztán gondoltam egy nagyot, és azt gondolom most is, hogy bízom annyiba a gyerekekbe, vagy annyira a táncosaimba, vagy a táncosainkba, hogy
hogy megpróbálunk velem megértetni azt, hogy per pillanat az egészben a legnagyobb teher rájuk fog hárulni. Ez a garnitúra, aki együtt van, ez a 10, 11, 12 pár, attól függően, hogy állunk. Ennek a csapatnak most van egy küldetése. Mégpedig az, hogy a Tápiómente Táncegyüttes jövőjét megalapozza. Úgy, hogy a jelene az ugyanolyan színpompás maradjon, mint eddig is. Ez egy nagyon nehéz küldetés lesz. Ami miatt erre szükség van, hogy az a fajta kontinuitás, ami apáról fiúra, gyerekről, és újra, és újra, és újra, apáról fiúra, és egyáltalán a kisgyerekek utánpótlás felnőtt csoport, kisgyerek utánpótlás felnőtt csoport, ez egy kicsit akadozott az elmúlt időszakban. Nem volt akkora hangsúly ráfordítva, mint a felnőtt együttesre. Ebből kifolyólag, meg aztán tudjuk, hogy egyik pillanatra a másikra eltűnt egy úgynevezett generáció, akik ugye most Tápiómente RT néven azért, mint ahogy mondtam, aki egyszer belekóstol, a szerelmese lesz ennek, ő rajtuk is látszik, és én szeretem őket, mert látom rajtuk, hogy amit csinálnak, azt szívvel, lélekkel csinálják. De az a generáció kiesett ezeknek a táncosoknak az életéből, legalábbis a nagy részéből. Ugye megszűnt, eltűnt egy példakép. A következő lépcsőfok eltűnt. Tehát nekik kellett lenni annak a következő lépcsőfoknak, és hát ezzel kellett éljenek. De Lajos bácsi azt gondolom, hogy ezt azért keményen és határozottan ezt tovább vitte. Az én feladatom, a mi feladatunk, én ebben csak katalizátor tudok lenni, a mi feladatunk az, hogy megpróbáljuk ezt az együttestnek a jövőjét elindítani. Tehát gyerekeket toborozzunk, és akkor már kapcsolódunk is a következőt, mondom aztán tovább. Tehát kialakítani egy megfelelő utánpótlásbázist. A megfelelő utánpótlásbázist szakmailag, emberileg olyan szintre hozni, hogy onnan ez a folyamatos átkerülés a tánc tudásnak, a szorgalomnak köszönhetően, és egyfajta belső táncos értékrendnek, vagy együttesi értékrendnek köszönhetően a vége a felnőtt együttesben való 4-5 akárhány évig való táncolás legyen a csúcsa. Ezt újra föl kell építeni. Vagy legalábbis olyan szintre kell azt föl kell építeni. Ez most egy nagyon, talán, de nem hiszem, hogy bántó lenne, ez egy nagy feladat. Ez a legnagyobb feladat. De ugyanakkor ennek a csapatnak együtt kell maradnia ahhoz, hogy ezt az utat végig tudjuk vinni. Erre normális esetben 5-10 év kellene. Nekünk ennyi időnk nincs. Nekünk annyi időnk van, hogy ezt 2-3 év alatt meg kell csinálni. És ehhez kell egy nagyon komoly összefogás a táncosok részéről, nagyon komoly összefogás kell a város, a művelési központ, az összes támogatónk részéről, nem csak anyagi támogatónk, hanem akik erkölcsileg és mindenhogy mellettünk állnak, meg kell keresünk pedagógusokat, meg kell keresünk iskolákat, ismerettséget kell szerezzek, mert a legnagyobb ellenem az nincs kártai ismerettsége. Az valóban nincs. De azt gondolom, hogy ha az ember tisztességesen és becsületesen a szemébe néz valakinek, és a segítségét kéri, akkor erre születik egy válasz. Vagy adjon Isten, vagy viszontlátásra. Tehát az a két lehetőség van. És azt gondolom, hogy ha az ember tisztességesen, becsületesen csinálja, akkor talál maga mellé olyan embereket, akikre ezt az óriási súlyt, vagy akikkel ezt az óriási terhet, ezt meg lehet osztani. És én már találtam, vagy hát nem én találtam, de például az, hogy egyáltalán az alapítványt újra működőképessé sikerült varázsolni, ahhoz például már egy óriási összefogásnak az eredménye. Az, hogy ez a december 3-ai műsor ilyen szépen és ilyen elegánsan és így jön létre, az is egy összefogás eredménye. Nem is kicsi összefogás eredménye. Mert volt ez a műsor, megtörtént május nem tudom hanyadikán. De mégsem volt ez a műsor. És akkor azt mondtam, hogy például ez a műsor nem lehet egy pályafutás vége, vagy összefoglalása. Mert ez nem méltó ahhoz. És tessék újra gondolni az egészet. Gondoljuk újra az egészet,
csináljunk egy olyan műsort, aminek nem lehet más a vége. Csak az elegancia és a tisztelet. És akkor emögé odaállt a város, odaállt a művelési központ, odaállt minden táncos, akit itt ismerek, aki részt vett ebbe az egészbe, szívvel, lélekkel. Ahogyan a cikkedben te is leírtad, ez egy tisztelgés volt. Na és így lehet csinálni valamit. És így szeretnék csinálni holnap is valamit. Meg holnap után is valamit. Ha sikerül, jó, ha nem fogom kudarcnak érezni, akkor, ahogy szokták mondani, ajtón kidobnak, lekopogtasz az ablakon, muszáj. És majd akkor lesz ismerettségem, és talán lesz nekem is akkor a respektem, hogy ezt a munkát végig tudjuk vinni. Ez amit kell csinálni. Az, hogy hova tudunk eljutni, az első legfontosabb, hogy tehát rend legyen. Rend legyen a tápiómentes táncütés körül mindenhogyan. Hála Istennek ez a része azért nem akkora feladat. Ez mindenkiben van ez az igény, hogy fölépítsük, csináljuk, nézzük a gyerekekkel, hogyan, stb. Ez működik. A második az, hogy azt a szakmai munkát, amit eddig a táncosok végigvittek, azt hogyan tudjuk mi elindítani másfele. Tehát, ugye Lajos bácsi például tőlem is 2 koreográfiát, a Nagykállói Fesztiválra ő oda vitte a táncosokat. Sose tudtam meg, hogy milyen kritikákat kaptak, mert ezt a Lajos bácsi mi sosem mondta el. Hiába kérdeztem, jó volt, jól éreztük magunkat, hazajöttünk. Jó, oké, de ugyanakkor meg fontos lett volna például Magyarországon is a csapatot elindítani. De Lajos bácsi az sokszor helyesen, sokszor meg öntörvényűen, de ő kivonta magát ebből a dologból. Vagy nem tették a táncosokat sem egy ilyen szituációnak. Az, hogy ez jó volt, vagy rossz volt, ez most már mindegy. Nagy részében egyébként talán jó volt. De hát el kell jussunk oda, hogy egyfelől mi is a mai kor színpadi és tánctechnikai és koreográfiai követelményeknek, a viseleti egyáltalán színpadi kinézeti követelményekhez utolérjük a többi együttest. Ugye itt van a jásság. Tehát nagyon erős nem a konkurencia, hanem erős a példa. Ott nagyon könnyen ott van. Ugyanakkor én azt mondom, hogy butaság lenne a jásságot követni nekünk. A jásságnak megvan a saját jól fölépített és jól vezetett útja, ami oda vezette őket, ahova vezette őket. A tápiómentének is megvolt ez a jól fölvezetett útja, amit a Lajos bácsi képviselt, bejárva a világot, óriási élményeket adva a táncosoknak, a sikerek, tömkelegé, kultúralovagja, stb. Meg az együttes aranypálmadi, stb. Tehát ez is egy tökéletesen szép út volt. Itt azt kell, amit én meg szeretnék határozni, igen, az, hogy van ez a kicsit a vidék, hogy tápióvidék. Én azt, amikor volt erre igény, hogy átvegyem az együttest, és amikor összejöttünk itt a művelési központba, és kérdezték, hogy én szeretném-e, akarom-e, vállalom-e, én akkor ugyanezt elmondtam, amit most fogok. Hogy én azt szeretném, ha Nagykáta, és a Nagykátán belül a tápiómentes táncegyüttes egy olyan mágnes lenne, ami ezt a 21 néhány tápióvidékihez köthető települést, tánc, zene, énekkultúráját, és az majd ekkoré akár teljesen már jó, nem tánchoz és énekhez, zenéhez kötődő kultúrát is ide lehetne vonzani. És Nagykáta így már föl tudja venni a versenyt Jászberényre. A tápiómentes táncegyüttes partnere tudna lenni, nem vetétársa a Jásság táncegyüttesnek. De ehhez óriási munkát kell végezni. Amihez én ezt a Lajos bácsival is egyeztettük egyébként már akkor is, hogy ehhez én a legjobb ötletet találtam, nem most, már évekkel ezelőtt, hogy a tápióvidéknek a tánckultúráját keressük meg. Mindenütt azt mondták, nincs. Kerestem itt, nincs. Kerestem ott, nincs. És teljes véletlen folytán a Terék Józsival
történt, egy spontán beszélgetésből kiderült, hogy van. Nála van. Ott van. Nem is akármilyen gyűjtők, hanem Markin György. Ez egy külön, természetes, de egyáltalán persze az övéke az érdem, de olyan Józsi az érdem, hogy egyáltalán ő is lokálpatriótaként ezt hón alá vette, de nem csak hón alá vette, hanem ezt egy hatalmas anyaggal és munkával és elánnal megcsinálta. És ugye vége volt a műsornak, már ugye azóta folyamatos egyeztetésben vagyunk a Józsival is, hogy ha minden igaz, akkor valamikor május elején, talán április végén meglátjuk, hogy ez hogyan tudjuk ennek az idejét meghatározni, melyik lesz a legjobb időpont erre, hogy a közönséget újra megismertessük a tápjómenti táncokkal. A nagykátai közönséget is. Tudom, hogy vannak hagyományos együttesek mindenhol itt a tápjó mentén, de hogy egy átfogó, egy olyan színpadi és tánc és zenei élményt kapjanak a nézők, ami után nagy levegővel tudnak kijönni, és azt mondani, hogy na ez a miénk. Ez nem megy egyről a kettőre, én ezzel tisztában vagyok. Csak azt szeretném, hogy legyen ilyen.